rádió körül, és vártuk a híreket. Március óta megszoktuk így körülülni a rádiót. És közönyös arccal, de pattanásig feszült idegekkel várni valami csodára, ami egyszer majd kipattan a hangszóróból, és örömmel tölti be körülöttünk a szobát. Ott ültünk most is, és valami kemény szikla feszítette a mellkasunkat. Tudtuk, a döntés már megtörtént Bécsben. Tudtuk, hogy ismeretlen emberek egy percre kezükben forgatták sorsunkat. Imádkoztunk magunkban, bár csak lenne a lelkünknek olyan szuggesztív ereje, mely egy pillanatra befolyásolná az ismeretlen kezet, mely talán éppen most húzza a vonalat, mely számunkra életet jelent. Vagy halált. Aztán megszólalt a rádió. Éreztük, nem! Tudtuk, hogy nagyot fog mondani. Egy pillanatra olyan volt, mintha meredek szikla tetején álltunk volna, mely alatt a fekete mélységben hömpölygött volna a semmi, és a szikla inogni kezdett. Nagyot mondott. A bécsi döntést mondta. Felugrottunk. Ott tolongtunk a térkép előtt. Kezünk reszketve markolta a ceruzát. Azt éreztük, hogy szétpattannak az idegeink. És egy női hang mondta az új határt. Kötegyán, Várad alatt, Gyalu alatt, Kolozsvár alatt, Kolozsnál északkeletre fordul, Szent Gotthárd alatt, falunk nevére még a csönd is jéggé fagyott. S mondta tovább. Köbölkút, Bánd, Nyáráttő, Balavásár. Már akkor jéggé és kővé fagyva álltunk. Még a könny is, mely elindult, rádermett a szemünkre. Ekkora örömöt, és ekkora fájdalmat. Mi álltunk kereken a térkép előtt, izzó könnyes szemmel. Csak néztük egymást, és nem szóltunk semmit. Aztán megfordultam, s az ablakhoz léptem. Úgy éreztem, rohannom kellene, rohannom a mezők közé, s rájuk kiáltani riadó szóval, hogy öltözzenek csupa virágba, mert újra magyar föld lettek. Aztán futni az erdőig, felverni a fákat, hogy énekeljenek a boldogságtól. De ugyanakkor meg kellett volna állni, szembefordulva a déli dombvonallal, levett kalappal, lehajtott fejjel. Nem lehetett mást csinálni, csak állni az ablakban mozdulatlanul. Nézni éjszakra, keletre, délre, átölelni egyetlen pillantással a testvérdombokat. Átölelni, és egymáshoz szorítani, hogy soha többé ne szakadjanak el egymástól.